Sziasztok, és Isten hozott benneteket Franciaországban egy egészen elfogadhatóan muzsikáló Jaguar XJ fedélzetén, amivel még van előttünk több mint 400 km a ma esti célig, miközben már elmúlt délután 5 óra, szóval valószínűleg elég későn fogunk odaérni, de mögöttünk van már az elmúlt 2 nap alatt olyan bő 1200 km, úgyhogy felgyűlt már némi tapasztalás arról, milyen utazni a Jaguarral. Elsősorban erről lesz ma szó, meg még egy-két kiegészítő információról, úgyhogy ne feledkezzetek el feliratkozni, és nyomjatok csengőt, hogy ne maradjatok le az adásokról, hiszen Franciaországból több műsorral is jelentkezem majd, és folytassuk akkor a Jaguar történetét. Van egy társaság, akiket még régről, az Opposite Log fórumról ismerjük egymást, és ennek a fórumnak az európai kommentelőjeként még sok évvel ezelőtt szervezett pár srác egy fórum találkozót. 2000-es, 2010-es években ez a legmegszokottabb dolog volt a világon, hogy az ember fórum találkozóra megy. És a másodikon vagy a harmadikon én is megjelentem még az MR2-vel, az ugyanis az osztrák és olasz Alpokban zajlott, mindössze 4 nap volt az egész, nekem Magyarországról indulva nem is volt olyan rettetesen sok kilométer, de egy nagyon jól sikerült autózás volt az, 17-ben, amikor az MR2 már 31 éves volt. Elég nagy bátorságnak tartom így utólag is, hogy elindultam azzal a kocsival, de hát egy Toyota az mégiscsak Toyota, jó állapotú volt, miért nem mentem volna vele világgá. És ebből aztán tulajdonképpen szokás lett. Az Opposite Log fórum már rég nem működik, a posztjaink már rég az enyészetté váltak, továbbra is tartjuk a kapcsolatot, élő beszélgetés megy a társasággal, zrikáljuk egymás autóit, igyekszünk támogatni a legostobább autóvásárlásokat, nyilván ennek a Jaguarnak a megvétele is kifejezetten nagy ovációt váltott ki a többiek körében. Na a lényeg az, hogy tartottunk még pár ilyen találkozót, én sajnos nem mindegyikre tudtam eljutni, mert azért az ember, amikor 3 gyerekes családapa, akkor nem feltétlenül tud arra minden évben sok-sok pénzt félretenni, hogy elégesse benzinként, zajként és sör büfiként. Viszont amikor 2019-ben Elzászban szerveződött túra, abba bele tudtam csatlakozni én is. Egy MX-5-össel előtt írtam a Totalcarom, a leírásban benne lesz a link, sőt videó is készült, azt pedig ide tettem most a fejem fölé, meg lehet kattintani, hogyha kíváncsiak vagytok rá, hogy milyen volt az MX-5-tel Elzászban. Viszont az van, hogy szavazás alapján dőlt el, hogy idén hol találkozzunk, és mivel mindenkinek egy kicsit maga felé hajlik a keze, mindenki olyan helyre szeretett volna menni, ami azért neki nem a világ vége, viszont megfelelő szépségű. Így, mivel Európa minden tájáról érkezik a brigád, ismét Franciaországba tartunk, lesznek ott mindenféle autók, mindenféle barátok, mindenféle nációk, mindenféle pia, és a környéken mindenféle érdekesség. És hát akkor erre elindultam a Jaguarral, mert hát mivel? Mivel ugye nem volt igazán jó a futóműve ennek az autónak, amikor megvettem tavaly májusban, ezért én nem igazán szerettem vele menni. Nagyon keveset voltam vele autózni, és tulajdonképpen csak ilyen, hogy úgy mondjam, társasági eseményeken tűnt föl. Parkolóparádén, fotózáson, klubeseményen, de olyan igazán autóként nem használtam, csak nagyon kevés alkalommal a Jaguart. Ugye az elmúlt adásban, ha nem láttátok, itt a link, nézzétek meg, elmeséltem, hogy végül sikerült felújítani, így évelején a futóművét, megvásároltam a szükséges alkatrészeket és beépítettem, és átesett az autó egy viszonylag komoly futóműbeállításon. A motorfelújításról már az első videóban volt szó, annak is itt a linkje, hogyha esetleg nem tudnád, hogy indult a Jaguar történet, abban mindent elmesélek. Szóval a lényeg az, hogy a futóműbeállítás pontján eljutottunk odáig, hogy el lehetett kezdeni autóként használni ezt a Jaguart. Ez nem pár óvatos próbakörben manifestálódott Magyarországon, egy kis Mátra, egy kis Pilis, egy kis ez, egy kis az, hanem elindultam vele egy várhatóan több mint 4000 kilométeres, nagyrészt Franciaországban lezajló autós túrára. Kötöttem rá azért az ördög nem alszik alapon assistance biztosítást, de nagyon remélem, hogy nem lesz rá szükség, mert a terv az, hogy az út legvégén csatlakozik hozzánk, Kornél ugye itt van velem most is, de az út legvégén csatlakozik hozzám lányom és feleségem is, és együtt fogunk hazamenni Nizzából. Na de erről majd beszámolunk egy másik videóban, most viszont egy pillanatra szünetet kell tartsak, mert autópálya fizetőkapu következik.
Mint minden vezetni szerető ember, természetesen én is meg vagyok róla győződve, hogy nagyon jó pilóta vagyok, de azért, amikor egy nap alatt több mint 1000 kilométert kell megtenni, akkor menthetetlenül vannak olyan szakaszok, amikor esetleg lankadhat a figyelem, mert mondjuk nem tudom, melyik sorba kell állni a fizetőkapunál az autópályán, vagy mondjuk a navigáció eltereli a figyelmemet, mert nem tudom, hogy hova kell bekanyarodni, és menthetetlenül eljönnek a fáradtság pillanatai is. Úgyhogy nagyon örülök neki, hogy egy Mio kamera a társunk ezen az úton, egy MyView 866-os. Felhelyezni úgy kell a kamerát, hogy az én látószögömet ne zavarja. Ugye azért is tettem a tükör mellé, mert a tükör így is úgy is kitakar valamennyit, és akkor innen hátra látok, ez pedig előre figyel. Nyilván a képernyőt nézni menet közben teljesen fölösleges. Ennél sokkal szebben kellene elvezetni ezt a kábelt, mert egyébként nagyon hosszú kábelt csomagoltak a kamera mellé, hogy el lehessen dugni a műszerfal réseibe és szépen rendesen elvezetni, hogy ne akadjon bele semmi. Azért oldottam meg most ezt ilyen barbár módon, mert a terveim szerint nem a Jaguarban fog ez a kamera lakni majd hosszú távon, hanem a Subaruban, ami ugye a családi autónk, és nem mindig én fogom vezetni, úgyhogy ide most csak ideiglenesen helyeztük föl az utazás idejére, de később is használni fogjuk. De azért arra figyelni kell, hogy például Németországban és Franciaországban nem pontosan ugyanazok a szabályok érvényesek az ilyen kamerákra, mint mondjuk otthon Magyarországon. Például Németországról úgy tudom, hogy a folyamatos felvételt nem illik bekapcsolva hagyni, nem szeretik a rendőrök, bár azt nem tudom, hogy megállítanak-e miatta, de hivatalosan ezt nem lehet használni. Csak baleset esetén a vész időponti felvételt lehet alkalmazni egy ilyen kameránál. Míg Franciaországban nyugodtan lehet használni a kamerát, de baleset esetén figyelmeztetni kell a részvevőket, hogy volt kamera az autóban, és tervezem használni a felvételt. És hogyha használni akarok egy felvételt, akkor ki kell takarni a rendszámokat és az emberek arcát, mert nagyon komolyan veszik a GDPR szabályokat. Szóval utazás közben érdemes odafigyelni arra, hogy hol mi engedélyezett. Ja, és még valami. Egy ilyen kamerában van figyelmeztetés beépítve a sebességmérő pontokra, de ebben a két országban erre a funkcióra tilos elvileg használni. A MyView 866-osnak ráadásul meglehetősen jó minőségű a képe, éjszaka is vállalható felvételt készít, hogyha van legalább valami világítás az úton, nappal pedig szinte egyenrangú azzal, amit a mi onboard kameránkkal fölvennénk, legalábbis ami a felbontást és a frame rate-et illeti. Fogtok is felvételeket látni útközben, ami ezzel a kamerával készült, hiszen Németországot kivéve ez mindig bekapcsolva lehet, és a benne lévő SD kártyára folyamatosan rögzít, míg az onboard kamerának nincs végtelen tárhelye, és lehet, hogy túl későn nyomnám meg rajta a rekket, hogy fölvegyek egy érdekesebb jelenetet, vagy egy szebben kijött kanyart. Úgyhogy azért is örülök ennek a kamerának a biztonsági funkciókon túl, mert segít majd rögzíteni ennek az útnak a kis savát és borsát. A találkozóra megadott cím Gödöllőtől több mint 1500 kilométerre volt. Odafelé tehát megálltunk Münchenben egy éjszakára, mert azért ami sok, az sok. Onnan azonban nem a legrövidebb utat választottam, mert az keresztül vitt volna Svájcon, ahol 40 euró körüli összeg az éves autópályamatrica. Így az utazás második, szinte végig esőtől áztatott napján a Bodenitó környéki hegyi utakon avattuk fel a Jaguar futóművét. Ez a kissé kerülő útvonal érintette Mühlhaust, ahol az észbontos Schlumpf autógyűjtemény látható, és Sochót is, ahol pedig a Peugeot gyári múzeum. Előbbi túl nagy falat lett volna, de az utóbbit azért nem hagytuk ki. Így láthattam élőben a Quasart, amit eddig csak Matchboxban ismertem. Ezt a csodálatosan beteg koncepciót a 205 T16 rally automotorja hajtja, de volt még sok csoda a múzeumban, jártam már itt kétszer, mégis mindig jó visszatérni. Onnan viszont még sok száz kilométer várt ránk, mire végre letérhettünk az autópályáról. Nagyon kellemes élmény volt Lyon felé csorogni a 3 sávon, de végül többet fizettem ezért a francia államnak, mintha átmentem volna Svájcon, és onnan országutaztam volna. A célt az autópályától egy 1200 méter magas hágó választja el, amit havas esőben másztunk meg, de a lényeg, hogy még éjfél előtt befutottunk a szállásra, ahol már várt jó pár barát. Isten hozott mindenkit Puy-de-Dôme megyében, remélem jól ejtettem ki.
Franciaországban, ugyanis Ampère városkájában van a közös szállásunk, és ezt a környéket autózzuk most be, ami tulajdonképpen egy középhegységnek nevezhető környék, tehát hogy nem radikálisan más a flóra és a fauna, mint hogyha otthon próbálnék a hegyekben autózni, de valahogy mégis minden egy kicsit más. Sokkal nagyobb, sokkal több kis vékony utacska vár felfedezésre, és bár vannak dobálósabb részek, olyan igazán durva gödrökkel még sehol sem találkoztam, tehát azt kell mondjam, hogy az útminőség is jobb. 162.640 km körül tankoltam tele otthon az autót, mostanra már 165 000-en túljár az összkilométer számláló, úgyhogy összegyűlt némi tapasztalat, amiből a legelső az, hogy még mindig működik, még mindig megy, nem hagyott cserben, nem maradtunk az út szélén, nem kellett segélyautót hívni. És nagyon sok meglepő dolog derült ki erről a kocsiról, amit egész idáig nem tudtam. Úgyhogy ma ezekről szeretnék beszámolni nektek elsősorban. A legelső és legfájdalmasabb meglepetés, hogy bár látszólag jó állapotú a vezetőülés, csak egy kicsit a bőr nem a legegészségesebb már, most itt menet közben kiderült, hogy valószínűleg azért ez már egy kicsit ki van ülve. Valószínűleg a fenékrész mélyebben van a kelleténél, emiatt a pereme jobban nyomja a combomot a kelleténél, ezért tegnap már ilyen 500 km után úgy fájt a combom, hogy azt hittem megőrülök, és már ki akartam szállni az autóból. Ráadásul a spanyol tulajdonos sajnos nem rendelt tempomatot az autóba, pedig milyen jó lenne, ha lenne benne. Mivel nem tudom most így szétkapni az ülést és újra kárpitozni és megerősíteni, ezért a lehető legegyszerűbb megoldáshoz folyamodtam, tettem a fenekem alá, na nem egy párnát, hanem egy klasszikus amerikai katonai plédet. Szépen elhelyeztem az ülésen, és akkor ez pont annyira megemel, hogy már nem nyomja a combomat, de azt is megfigyeltem, hogy egy csomó autóban úgy oldják meg a középkonzolt, hogy neki lehessen támasztani a térdet, néha egyébként túl közel van, tehát ez nem mindenkinek egyformán kényelmes. Ebben az autóban azonban kényelmesen messze van a lábamtól a középkonzol, így azonban nem tudom támasztani. Tehát amikor több száz autópálya kilométeren keresztül gurulok olyan 110 körül, mert azért igyekszem spórolni a naftával, autópályán minek rohanjak, akkor bizony ez a folyamatos lábtartás, hát nem a legkellemesebb dolog. A csomagtartó természetesen szintén vizsgázott ezen az úton, és megmondom őszintén, nagyon elégedett vagyok azzal, amit tapasztaltam. Most ez egy dolog, hogy kettőnknek a cuccait nagyon kényelmesen be tudtuk ide domálni. Nyilván most a táskák nincsenek itt, azok a szálláson vannak, csak a szerszámok, illetve a forgatási kellékek vannak most velünk, de azzal, hogy ilyen mély és széles, megkönnyíti a pakolást, nem kell messzire behajolni a cuccokért, mindenhez kényelmesen hozzáférni. Ráadásul az a meglepő tulajdonsága van ennek az autónak, hogy lehet megfelelően finoman kanyarogni vele még ezeken a szűk utakon is, úgyhogy nem szoktak itt repülni a dolgok, hanem úgy viszonylag a helyén marad minden. Talán csak ez lóg egy kicsit túlságosan mélyre, már nem először fordul elő, hogy ide beverem egy kicsit a fejemet, illetve érdekes kiegészítője a Jaguarnak ez a műanyag betét, ez nagyon sok XC40-en nincs rajta, ez egy viszonylag kései dolog, hogy egyáltalán rákerült ez a betét ide a rendszám köré, normálisan itt ebben a fémlapban lenne a csomagtartó vége, és bár egyébként különlegesé teszi ezt a 3.2-est, és ez egy teljesen gyári betét, tehát itt szó sincs utólagos hozzáépítésről, én annyiban nem vagyok teljesen a híve a létezésének, hogy amikor mosom az autót, ide mindig bemennek a vizek, és innen mindig belecsöpögnek a csomagtartóba, és ide mindig hosszasan kell öblíteni, hogy kijöjjön a hab belőle, szóval lehet, hogy egyszerűbb lenne az élet nélküle, de nagyon jól néz ki, az egyszer biztos. Az is kiderült menet közben, hogy hát azért olyan rettenetesen nem erősek a hátsó lámpái ennek az autónak, ezt mondjuk eddig is tudtam, de elég sokat töltöttünk ködben, és akkor ez még jobban kiderült, illetve hát 94-ben még egyáltalán nem volt kötelező a harmadik féklámpa felszerelése az európai piacon, úgyhogy ebben az autóban nincs is, pedig milyen jó lenne, ha lenne. A ködzáró fények közül viszont legalább a jobb oldali működik, és elől is működik mind a kettő.
valahol így az 500. kilométer körül egy furcsa rezonanciára is figyelmes lettem, amitől aztán rögtön elkezdtem rémeket látni. Már többször említettem, hogy borzasztó parás vagyok ilyen tekintetben, azonnal mindenre hibát rontok, azonnal azt sejtem, hogy úristen, ez az autó, ez most akkor itt engem cserbe fog hagyni, vagy valami hasonló rosszaság következik. Egyelőre úgy tűnik, hogy felesleges volt az aggodalom. Ez a rezonancia, ez egy picit még most is érződik. Gyanítottam ugyan motort, kardán, diffit, majd kiderül. Mindenesetre a helyzet egyáltalán nem romlik, pedig több száz kilométer eltelt már azóta. Úgyhogy most egyelőre úgy vagyok vele, hogy valószínűleg minden oké, és minden egyéb tekintetben az autó mint egy kis angyal. Tehát, hogy én ennél rosszabbra számítottam, pedig nem tartom rossz a kocsinak ezeket az X-jéket. A műszerek tűpontosak például. Tehát a fedélzeti komputer által kijelzett fogyasztás az ilyen fél literen belül van ahhoz képest, amit én tankoláskor mérek. Ezzel összefüggésben egyébként a sebességmérője is meglehetősen pontos. De aztán azt is felfedeztem, amikor teletankoltam az autót, ugye felülről kell beledugni a pisztolyt, tehát amikor a tankolás végén még kicsöpög némi benzin, az oda belecsöpög a szájába, és amikor ezt így Magyarországon megtankoltam, nem vettem észre, hogy ott a kis lappantyú megült a benzin. Aztán amikor még Ausztriában, mert ott olcsóbb a benzin, mint Németországban, szóval amikor Ausztriában megálltam tankolni, azt vettem észre, hogy valami folyadék áll a benzinbetöltő nyílás kis fém lappantyúján. Rögtön meg is ijedtem, mert alpesi viharokon mentünk keresztül, hogy úristen, nem zártam be rendesen a töltőnyílást és biztos víz, de az ujjamat beledugva és megszagolva kiderült, hogy nem, az bizony az a benzin, ami 500 kilométerrel korábban Gödöllőn belecsöpögött oda, tehát a vízszintesen elhelyezett lappantyú olyan mértékben zár, hogy az ott végigutazta azt a néhány száz kilométert, és amikor benyomtam a csővel a lappantyút, akkor folyt csak bele a tankba, tehát egy parádésan működik szinte minden ebben az autóban, a szellőztetés tök jól működik, a rádió gyönyörűen szól. Talán csak annyit jegyeznék meg, hogy a motor ereje az nem tűnik soknak, maradjunk annyiban. Persze 199 lóerő 1,8 tonnára, és a sofőr nélkül értendő, most meg itt ülünk benne ketten plusz a cuccunk, mondjuk, hogy megvan 2 tonna a kocsi teletankolva. Azért 200 lóerő 2 tonnára elosztva már nem is hangzik olyan rettenetesen soknak, úgyhogy ez sejthető, hogy nem egy villámléptű Lotus Elise, de azért ennél egy picit életerősebb viselkedésre számítanék tőle, úgyhogy van egy tervem azzal kapcsolatban, hogyha majd hazamegyünk, akkor mihez nyúlok, hogy esetleg ennél egy picit fickósabb legyen, meglátjuk, hogy ez összejön-e. Szívem szerint már indulás előtt megtettük volna azt a lépést, de egész egyszerűen nem volt rá idő. Nagyon örülök neki, hogy az eredeti tulajdonos tetőablakkal választotta ezt az autót. Ráadásul a Jaguarnak van egy egészen különleges megoldása ebben a típusban. Egy toló kapcsolóval választani lehet aközött, hogy csak ennyire nyíljon ki, és akkor viszont szinte egyáltalán nem fúj be a szél. Még akár alacsonyabb autópályatempónál is nyitva lehet tartani a tetőablakot, és nem őrülünk meg tőle, mégis szellőztet. Vagy hogyha a hátsó állásba tesszük az ablakot, akkor teljesen hátrasiklik a tetőablak, nyilván nagyobb lesz a nyílás, de jóval nagyobb lesz a szél is. Nagyon szeretem használni, és ilyen tavaszi időben, amikor még azért inkább hosszúnadrág és pulóver a jellemző, és nem pedig a rövidnadrágos lebarnulás a cél a beachen, akkor ez nagyon-nagyon kellemes tartozék, mert pont megfelelően átszellőzteti az utasteret. Mielőtt elindultam, azt gondoltam róla, hogy egészségesnek érződik. Nem érzek semmi olyan problémát, ami arra utalna, hogy meg akarna bármi is hibásodni az autóban, és ez bíztatott arra, hogy különösebb előkészület nélkül belevágjak ebbe az útba. Egyelőre, most ebben a szent pillanatban azt mondom, hogy ez nem volt vakhit. Keresek is itt valami fafelületet, és ezt lekopogom. És az is kiderült nagyon hamar, hogy hát ahogy az várható egy ilyen hatalmas szedántól, alapvetően nagyon kellemes utazóautó. Nagyon szépen viselkedik autópályán, nagyon szépen viselkedik országúton, nagyon jól elférünk benne, tágas a csomagtartója. Az ülés, hát hogyha a vezetőülésen nem lenne ez a kiülés, akkor alapvetően kényelmesnek tartanám. Én például a derekamra azért egy picit háklis vagyok, de ez a háttámla egész egyszerűen tökéletes. Van rajta állítható deréktámasz, de még arra sincs szükség. Pont jól megtart, tehát hogy alapvetően minden a legnagyobb rendben van eddig a pillanatig, már amennyire egy 29 éves Jaguártól elvárható a rendbenlét, sőt bizonyos szempontból még annál talán jobban is rendben van. Például rettenetesen sok esőt kaptunk a nyakunkba, és ez egykoros ablaktörlő váratlanul jól üzemelt, nem is gondoltam volna, hogy ez ilyen kiválóan tudja tenni a dolgát, illetve de gondoltam már, hát azt okos emberek megtervezték, annak működnie kell, de ezek szerint a rajta lévő lapát is jó állapotú, és teljesen jól működik minden, szóval na,
Ez az első bejelentkezésünk Franciaországból. Előttünk még van pár száz kilométer, mielőtt megérkezünk Ambert városkájába. Előttetek pedig még van pár adás, amiben beszámolunk az itt látott dolgokról. Ígérem, nem csak a Jaguarról lesz szó, de még egyszer visszatérünk ehhez az autóhoz, amikor már kicsit megjárattuk hegyi utakon is, és kiderült, hogy mit visz. Ne feledkezzetek el feliratkozni, és nyomjatok csengőt, hogy ne maradjatok le azokról az adásokról sem, és addig is, sziasztok!